Sziasztok! Most az ikerlángokat nézzük meg, hogy áll az ő kapcsolatuk, mit lehet tudni az ő kapcsolódásukról. Az elmúlt néhány nap, egy hét, amikor az utolsót csináltam, azóta történt-e valami más, vagy esetleg ez egy másik csapat lesz, nem tudom. Nálam az ikerláng csak férfi és nő, és az én véleményem szerint az ikerláng pár az azért találkozik, vagy azért jön létre az ő kapcsolatuk, mert hogy a legfontosabb feladatuk az, hogy segítsék egymást az élet feladatuk megoldásában, illetve a lelki fejlődésüket mozdítsa elő. És ez egy nagyon komoly lelki fejlődés, tehát ott itt az ő esetükben egy ikerláng párnál nagyon komoly tudati emelkedés történik, tudatszint emelkedés. Erről egy külön videóban már beszéltem, hogy vannak különböző tudatszintek. A halál az a nullás tudatszint, a 20-as az a szégyenkezés tudatszintje, és így felfele. A 200-asig az a negatív tudatszint, az, amikor rombolunk és nem tudunk építeni, és amikor egy ikerláng pár találkozik, ők az ő szerelmük, vagy az ő találkozásuk pillanatában ilyen 3-400-as tudatszintet élnek meg kapásból, és ettől különleges az ő kapcsolódásuk, mert anélkül, hogy ők bármit tennének, ők megélik ezt a hatalmas ugrást, és ettől érzik azt, hogy ez az ő kapcsolatuk, ez valami felfoghatatlan, elmagyarázhatatlan, megmondhatatlan, kifejezhetetlen, tehát, mert hogy itt olyan hatalmas tudatszintugrás történik, és persze vissza is esnek, mert az csak bemutató volt, hogy drágáim, ide lehet eljutni, illetve ide, ez a cél, ide kell eljutni. Tehát én így tapasztaltam, és ennek az egész kapcsolatnak ez a lényege, hogy az oda vezető út. És akkor most megnézzük, hogy ez a pár, akinek az energiáját most itt kapjuk, akkor ők hol tartanak ezen az oda vezető úton. Lássuk, mit lehet tudni erről a kapcsolatról. Mit lehet tudni? Hatalmas átalakulás történik, megy végbe az életükben. Lehetséges, hogy a szenvedéllyel kapcsolatosan is, tehát a szenvedély megélésével, a testi érintkezés megélésével kapcsolatban is, kommunikációs szinteken is nagyon nagy változások történnek. Például, ha már itt tartunk, akkor egy ikerláng kapcsolatnál, ha megtörténik a testi egyesülés, onnantól kezdve ők senki mást nem tudnak elképzelni sem. És ez a férfiakra is érvényes. Tehát, hogy amikor ő egyesült az ikerláng párjával, ő megélte azt az isteni szeretetet, azt az isteni önátadást, amit csak ez az egyetlen személy tud neki az egész világ mindenségben megadni, mert ott ő egyesült az isteni lényével. És ez mindkettejük számára kitörölhetetlen. És ez a kitörölhetetlenség az, ami utána őket arra sarkalja, hogy ezt az utat végigjárják. És itt valami hasonlót érzékelek, hogy erre mintha rájönnétek volna, hogy ebben, ennek a tudatosítása történt meg, lehet, hogy egyik vagy másik félben, és lehet, hogy például ennek a kommunikációja is történik éppen, de az a lényeg, hogy itt mindenképpen egy olyan átalakulás történik bennük, ami nagyon-nagyon megrázó is lehet.
És az ikerlángoknál abszolút jellemző, hogyha az egyik fejlődik, akkor azt ugyanúgy érzékeli a másik. Ugyanúgy érzékeli, mert hogy ők egy olyan nagyon... A kapcsolatok általában úgy működnek, hogy van egyfajta kötelék, kialakul egy összekötő szál a két ember között, amikor a párkapcsolat jön létre, főleg a testi kapcsolat is, de azokat mondjuk más színnel jelölik, és egy ikerláng kapcsolatnál pedig azt lehet tudni, hogy az ő kapcsolatuk az egy ilyen, az elszakíthatatlan, mert az úgy lett létrehozva. És ennek a tudatosodása történik most, legalábbis én ezt érzékelem, hogy ez tudatosodik bennük, hogy mindegy, hogy mi megy végbe itt a fizikai világunkban, ez a szaka, vagyis ez a szál, ezt nem lehet elszakítani. És lehet, hogy erről szeretnének beszélni, de most rákérdezek itt a halálra, erről mit tudhatunk meg, mi az, amit erről bővebben tudhatunk. És a szerencsétlenségre is kérek. Hát igen, tehát az valószínűleg ők külön vannak most, külön élik meg a kapcsolatot, viszont rengeteget gondolkodnak egymáson, a kapcsolaton, hogy miről van szó. Lehet, hogy mind a ketten, de a férfi az úgy tűnik, hogy ő biztosan sokat gondol erre, hogy mi történik, mi ez, mi megy itt végbe. És akkor az üzenetre kérnek szépen még, hogy erről mit tudhatunk meg. Azt, hogy újra szeretnék élvezni egymás társaságát, azt, amit az előbb mondtam. Tehát olyan, mint amikor ők az első találkozáskor is egy hatalmas tudatszintváltozás történik, de az egyesülésükkor meg robbanásszerűen nagy változáson mennek keresztül. Én akkor még nem voltam ennyire tisztában vele, amikor ez így megtörtént. Akkor azt mondtam, hogy mint a Visszajövőbe 3-ba, amikor a vonatba ott akarták fölgyorsítani Dokival, akkor ment a zöld, a sárga, meg a piros gyutacs, amitől úgy kilőtt a mozdony, és én a narancssárgát érzékeltem, hogy az az ugrásszerű változás történik olyankor, amikor így találkozik az ikerláng a másik társ, vagy a másik felével. Tehát olyannak, és akkor itt ez az, amit ők most, és itt látom, hogy a női fél ő szeretné ezt újra megtapasztalni. Nagyon különleges élmény ezt sokan mondták már, akikkel így ilyennel beszéltem, és akkor megkérdezzük azt, hogy ők mit gondolnak egymásról. 2 kérnek szépen a férfi, mit gondol a női feléről, a női ikerláng társáról. 2 kérnék, hogy mit gondol a férfi a nőről, és mit gondol a nő a férfiről. Amikor kiraktam itt ezt a 2 lapot, akkor az jött, hogy a férfi újra és újra azzal küzd, hogy feltehetőleg a nő idősebb, mert hogy ez is egy nehezítés, egy akadály itt ezen, amit meg kell ugrani a férfiaknak többnyire, hogy a női fél az többnyire idősebb. Van, aki több évvel, van, aki csak néhánnyal, de sok esetben azt tapasztaltam, vagy azt mondták, vagy azt hallottam, hogy
hogy a férfiaknál ez azt a problémát veti fel, de hát, hogy ő idősebb. És ha egy fiatalabb, azt úgy mindenki könnyebben elfogadná, de hogy ő most egy idősebbel, például egy idősebbel megy el, mint a jelenlegi kapcsolata, akkor ahhoz mit szólnak? Tehát, hogy itt az ő büszkeségéről is szó van, és ezt is le kell, tehát ez az egónak a uralása. És nem azt mondom, hogy az egót ki kell írtani magunkból, hanem uralni kell tudni, és ez a cél, hogy helyesen és akkor működjön az ego, amikor kell, és egyébként pedig a tudatos irányítás, a léleknek, a felsőbb énnek az irányítása legyen a domináns. És akkor rákérdezek azért itt az özvegyasszonyra, hogy ez mit jelent, vagy mit tudhatunk meg róla. Mert a férfinak a gondolataiban az van, hogy hát ha már nem vágyik rá a nő, hát ha nem is olyan jó együtt lenni, mint ahogy azt ő emlékezett rá, szóval, hogy ő benne itt most a kétségek jönnek elő. Ez a tudatszinteknél azért, hogy bőven a 200-as tudatszint alatt van, tehát nagyon-nagyon alacsony szinten van, ő nagyon visszaesett. A női félnél pedig, amikor arról beszél, vagy azt kérdeztük ugye, hogy mit gondol a férfiről, azt a bizonytalanságot érzékeli, vagy azt gondolja, a félelmeit és a bizonytalanságát, amit a férfi valójában él is, meg is él, tehát ő, a női fél azt jól látja, vagy jól gondolja. Kérnék szépen még a bíróra valami plusz információt. És a féltékenységre is. Hát igen, a női fél azért az végig gondolja azt, hogy az üzenetek, a beszélgetéseik azok mennyire voltak stabilak, mennyire állták meg a helyüket, és akkor azon is sokat gondolkodik, hogy ez egy milyen típusú szerelem, illetve hogy a férfi mit él meg, mind gondolkodik, hogy ez szerelem, vagy csak szenvedély, és hogy ilyen félelmek lehetnek benne, tehát a női fél azt gondolja, hogy a férfinak körüljárnak a gondolatai, és azt hiszem, hogy nem is nagyon sokat téved, hiszen láttuk, hogy pont ez jött ki ott az előbb. Jó, megnézzük akkor azt, hogy a két személy mit érez egymás iránt. Tehát ez az ikerláng pár, ők most mit éreznek egymás iránt, mit érez a férfi a nő iránt, erre kérnék kettőt. Mit érez a férfi a nő iránt? Mit érez a férfi a nő iránt? És a nő mit érez a férfi iránt? Hát a férfi részéről ez most így elsőre úgy tűnik, mint hogyha hát úgy jól el vagyunk egymással, jól elbeszélgetünk, szeretek együtt lenni vele, és úgy egyébként úgy minden jó. Szóval egy ilyen kis laza, könnyed, semmi extra, szóval ilyen lágy érzést érzek, de mindjárt megkérdezzük akkor még, hogy még mit érez, hogyha ezt látjuk, akkor mi van esetleg még ott. Hát azért ott van több minden, tehát ez a felszín, ez lehet, hogy a saját magát így, ez a pozitív, ami mostanában divatos, hogy legyünk pozitívak,
Tehát ez a hozzáállással kezeli ezeket a dolgokat, de valójában a mélyben azért úgy látom, hogy ott nagyon sok a kétségbeesés, illetve lehetséges az is, hogy vannak olyan feladatai a saját függőségeivel, ami már régóta megvan, és ami talán elszomorítja, hogy nem tud túllépni rajta. De most még az üzenetre is kérnék szépen. Igen. Tehát, hogy ő gondolkodik ezen, hogy mi történik, nagyon elgondolkodik azon, hogy mi történik most, és ezen a benne lévő, meglévő függőségeinek a megszüntetésén is, hogy hogyan lehetne, mit kellene tennie, és hogy ez ott van, és ettől szomorú. Tehát, hogy úgy a vágyakozás is itt van benne, de úgy látom, úgy érzékelem, hogy ő most nem meri megengedni magának azt, hogy érezzen, hogy érezzen. Jó, akkor megnézzük azt, hogy a női fél mit érez a férfi iránt. Hát neki a reményei most nagy változáson mennek keresztül, és akkor a halálra kérnék szépen, hogy mi ez a változás, amin ő most a reményei milyen változáson mennek keresztül. Azt gondolom, hogy ő most az összes olyan korábbi tévhitét, hogy ami a birtoklás, tehát hogy a szerelemnek a birtoklására vonatkozóan az, hogy most ő mit vár el egy párkapcsolattól, hogy jöjjön már ez a férfi, hogy legyenek már végre együtt. Ő neki ebben az erre vonatkozó reményeiben megy végbe egy nagy változás, és akkor a reményre is kérnék szépen. Tehát, hogy itt igyekszik elengedni azokat a berögződéseit, amik még a múltból származnak, hogy például, ha nincsen találkozás, vagy kevés találkozás van, akkor legyen több, hogy a múltat siratja. Tehát, hogy erre vonatkozóan úgy látom, hogy az ő reményei, vágyai, azok módosulnak, és nem azt jelenti, hogy ő nem szereti ezt az ikerlánk párját, mert mint az elején mondtam, olyat ő nem tud. Tehát olyan nincsen, hogy kiszeret belőle, vagy haragszik rá, sőt, nagyon sok esetben még csak a negatív érzelem se nagyon működik náluk. Ha viszont igen, akkor ott még van bőven mit dolgozni, mert hogy a valódi kapcsolódás előtt ott már ezek mind megszűnnek, és a fejlettebb lény, aki tudatosabb, úgy értem a fejlettebbet, tehát akinek a lélek fejlődése előbbre tart, és húzza magával a másikat, ami gyakran a női fél, de nem kizárólag a női félnél fordulhat elő, hanem ritkán a férfi a tudatosabb fél, akkor ő tudja magával húzni a másikat, illetve nem tudja. Húzza, pont. Tehát, hogy nincsen változás. Tehát, hogyha a nő fejlődik, akkor fejlődik a férfi is. És ez azért történik meg a kapcsolódás is, hogy amit az egyik megfejlődik, az a másik is megy utána. És a másiknak az meg az a feladata, hogy a még meglévő negatív dolgaikat azzal visszahúzza a fejlődő felet, és ezzel így egyszerre tudnak egy lélekfejlődést elérni.
Hát persze, aki tudatosabb és aki elindul önfejlesztésen, annak nehezebb is egyben, de amikor ezt már így megérti, hogy erről van szó, és mire megy ki a játék, és mivel megtapasztalta már, hogy mi az, ami vár rá az út végén, ezért azt tapasztalom legtöbb esetben, hogy nem sajnálják, hogy ezt így meg kell tenniük, hogy képesek várni, és menni, és csinálni, és nagyon sokan mennek és csinálják ezeket a dolgokat, és jutnak eredményre, úgyhogy azért vannak eredmények, és vannak akik meg nem, akkor az ő náluk másképp fog a végén megmutatkozni, de itt minden esetre az látszik, hogy a nő az a tudatosabb fél, és ő benne ezek a dolgok kezdenek átalakulni, kezdenek változni, már nem a birtoklás és a ragaszkodás szakaszában van, hanem kezdi átengedni a teremtőnek, az égieknek a kapcsolatukat, ennek az egésznek az intézését, és már kezdi belátni azt, hogy nem az ő kezében van ez az egész, hanem minden úgy megy, ahogy az meg van írva, vagy ahogyan annak mennie kell. És akkor megnézzük, hogy következő 1-2 hétben hogyan alakul az ő kapcsolatuk, mit tudhatunk meg a kapcsolatuk alakulásáról, hogyan alakul ennek az ikerlángnak a kapcsolata a következő 1-2 hétben, mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról. Úgy tűnik, hogy lesznek lehetőségek arra, hogy találkozzanak, illetve, hogy a múltat felenevenítsék, inkább így mondom. Mert ez nem a találkozást jelenti számomra, vagyis azt mutatja, hanem a múltnak a előtérbe kerülését, és az, hogy a férfinak is az égi energiák elkezdik arra kényszeríteni, hogy kezdjen magába fordulni, kezdje vizsgálni, hogy mi történik itt, miért vannak így ezek a dolgok, és kezdjen ezen gondolkodni és figyelni. Aki a tudatosabb félnél tapasztaltam azt, hogy amikor egy ilyen kapcsolódás létrejön, akkor ő elkezdi megszállottan kutatni, keresni azt, hogy mi történik, nem érti azt, hogy mi történik vele, nem érti azt a hatalmas tudatszint emelkedést, amiről beszéltem az elején. Ez szinte épésszel felfoghatatlan dolgok, és tulajdonképpen utána is, tehát amikor ilyen mindennapi apró csodák történnek az életében, hogy pont elér a busz, pont ott csinálják meg az utat, amerre ő megy, pont akkor teszi ki azt az árut, amit ő keres. Tehát, hogy ilyen sorozatban történnek vele ilyen apró csodák, de ez mind a tudatszintjük emelkedésének a következménye. Úgyhogy, és ez nem kell ikellán kapcsolódás, hogy ezt bárki megvalósíthatja, hogy a tudat szintjét emelje, és például ehhez vannak nekem a kurzusaim, hogy ebben segítek, vagy ezen kezdünk el dolgozni, hogy ez elinduljon egy folyamat, és utána aztán megy tovább, én egy darabig tudok kísérni, mert azt hiszem, hogy nekem ez a feladatom, nem a teljes utat, még én sem látok mindent, és ezeket is úgy tűnik ezért csinálom, mert úgy kapom az információkat. De akkor megnézzük azt, hogy mi az, amit a férfi, az özvegy férfivel itt még tudhatunk, mi az, amit még vele kapcsolatosan tudhatunk. Egyrészt nagyon hiányolja a közös élményeiket, amiket megtapasztaltak együtt, amit ugye mondtam, hogy az is egy magasabb tudatszint,
Példa, ha amikor ez a két ember elmegy például egy bevásárlóközpontba vásárolni, akkor az a két, akkor olyan előzékenységet tapasztalott az eladóktól, amit külön-külön ők soha nem tapasztalnának meg. Tehát az ő szeretetrezgésük az olyan szintet ér el, amikor csak attól, hogy együtt vannak, hogy ez mindenkire a környezetükben hatással van, és nagyon jó reakciókat vált ki bennük. Na most erre gondolok itt, amikor itt mondom, hogy ennek az érzésnek az újraélésére vágyik, és ebbe betegszik bele, hogy azt akarom újra még egyszer. Nem tudatos, azt hiszem, hogy itt a férfi, ő nem tudatos ennyire erre, itt csak ezt érzem. Itt pedig, itt rákérdezünk még az ajándékra, hogy ott mit tudhatunk meg arról. Mit tudhatunk meg arról, az ajándékról? Ismét az jön ki, hogy nagy átalakulás történik. És azért mondom, hogy a múltnak az felidézése valamiképpen, például, ha régóta nem látták már egymást, régóta nem találkoztak, akkor lehetséges, hogy most történik egy beszélgetés, aminek hatására újra megemelkedik a tudatszintjük külön-külön is, és ugye az a feladat, mondjuk a tudatosabb félnek, hogy egyedül elérje azt az alaptudatszintet, mondjuk, mint amire itt a férfi vágyik, és ha már ő azt elérte, és ugyan jön bele a másik is, akkor onnantól kezdve ez már természetes lesz az ő kapcsolódásuk. És itt, minthogyha ezt a változást érzékelném benne, hogy ő ezt csinálja, vagyis hogy ezt éli meg pontosabban, ezt a átalakulást. Hát nem tudom, hány emberre lesz érvényes, és hogy hogyan gondoljátok ti ezt. Ha szeretnétek egyénileg, vagy beszéljünk egyénileg erről, akkor nyugodtan keressetek a leírásban található helyen, vagy igen. És köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönöm, hogyha lájkoltok, ha feliratkoztok, ha még nem vagytok, ha megírjátok, hogy mit gondoltok. És egyébként pedig minden jót kívánok mindenkinek. Sziasztok!